Srácok, ez a Steal a Brain-os videó. Lehet, hogy gyűlöm a Steal a Brain. Hát egy kicsit beakadtam, ez az de semmi baj. De hát ez még egyszer elmondom, hogy ez egy Steal a Brain-os videó. Arra gondoltam, hogy legyen mondjuk egy olyan videó, amit szeretnek mások. Tudom, hogy szeretitek ezt a játékot, mert szeretitek millióan játszottak ebben, de a Grova Garden akkor is többen játszanak abban. Na jó, ezt inkább lehagyom. Én amúgy nagyon Grova Garden-es fan vagyok, de nem vagyok a nagyon. És tudtátok, hogy kivették a Tung Tung Sahurt. A első rebirth az már Trippy Troppy, és egy gangster futóra kell, nem pedig Tung Tung Sahur. Ez pont itt van, szóval ezt meg is veszem. Nekem frigokamolok kéne, ez a Medusa 7-hez. Igen. És annyira rossz, hogy kivették a Tung Tung Sahurt. Amúgy, ha nem tudom, de kivették, sose fog jönni már. A rebirth az első rebirth, ezt ki is vették. A rebirth ez már gangster futóra kell. Tényleg kivették? Igen, és majd az egyik eventen meg fog jelenni egy orbitálisan nagy erőn. Ez egy, nem tudom melyik, de azt tudom, hogy meg fog jelenni. És még egyszer itt egy gangster futóra, kéne egy Trippy Troppy, úgyhogy igen. Végignézem, mennyi spinem van. 0, úgy tudtam. I'm a fly. Meg tudnám csinálni a Rose Bros, utána lenne egy Rose Tung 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 cicos, Los kombinációs, La Grande kombináció, Los Trallalétos. Úristen, tudom, hogy mondtam most ki. Meg egy Orcalita Orcala. Lehagyjuk. Orcalillo orcalá magyarul. Most angolul. Caramello filter. Caramella. Ilyen caramello. Mi van? Hagyjuk szerintem, jó? Jött egy Trippy Troppy, ez kell neked, nem? Igen, az kell, de kettő is jött. Meg egy Mistit. És mi jött? Frigo Camello. Nem, meg a Bombini Guzini, ami 5K-t ad, de ha egyen megizélem, akkor amúgy 6K, de csak nem 6K. Akkor repítelek, de az a baj, hogy nem akarom, hogy eltűnjön a dolgaim. Na mindegy, repíteljünk. Ezért kéne az, hogy egy szerverbe legyünk, és ja, átadjuk magunknak, utána meg visszavesszük. Igen, és most a pénzemet is elvitt egy 5K-m lett. És amúgy tudod, hogy hagyjuk. Szóval, igen. Oh my god! Olyanom volt, hogy ebben a videóban nagyon jó videók lesznek szerintem. Én már változtam. Szóval... Most nagyon sokat fogunk játszani a Szilabrénottal. Hát nem azt mondom, hogy szokunk, de amúgy nagyon jó lesz ez a videó. Annyira jó lesz a videó. Amúgy alig várom, hogy a következő event legyen, mert ugye van ebben a privát szerverben, tök jó. Igen. Az de jó. Egy mistic már is jön a mamához. Jaj, nem áll. Mama, te vagy az! Elfelejtettem, hogy Mama! pénzem. Úristen, ez mama! Megnézzük-e? Olyan, mintha lenne 4-szeres vagy 1-szeres lák. Meg kéne vennem valamit, ezt megviszem, vagy nincs annyira pénzem. Új, tényleg. Rainbow. I wanna ride away, getting something. Nem rabbi. Kéne egy bonekám buba, nem is jól mondtam ki, és egy burbur batabi. Bonéka Ambalabu és egy bülbül patapim. Igen. Igen. És amúgy ebben lehet, hogy majd át fogunk menni, hogy nem egy bácszeróra fogunk blokkodni. Azért ne kérdezzetek, miért ilyen az ki, nem tudom. Annyira járt kíros 8 videókom, de kitörölték a csicskák. Váltam. Amúgy beteg vagyok. Igen, ezt már elmondtad, csak nem a videóban. Jó, de az ők is tudják. Áj!
Véletlenül meg... Tényleg egy random csaj beletette egy videójába. Ez sem, hogy ez igaz. Jaj, de hülye. Nulla Majd kiteszem a linket bejegyzésekbe, srácok, úgyhogy nézzétek meg majd. Igen, ám. Aki nem ismerne fel, én mondjuk 122, ugye tudjátok, ja. Jaj, 15k-ba kerül, és csak 100-ot ad. 15 000-be kerül, és 100-ot ad. Oh my god. What the? Kicseszi. Na jó, hagyjuk. Uram, megtanulna beszélni, kérem. Uram, busban maradna, kérem. Nem. Akkor bajok lesz. Ó, Enzo joinolt, az egyik friendem. Wow, ki az a szar, az Enzo? Talán az anyád? Anya, neked az a neved, hogy Enzo? Nem válaszol. Hallott fú, random időt egy legendári, amit nem tudok megvenni. Tényleg lopsz valamit az Enzo-tól? Nem. Friendem. Istenem. Most elvisz tőled valamit. Tudom, mert felbírtezek. És nem fogja visszaadni. Visszafogja, nyugi. Hát jó van akkor. Bombardiro krokodilo. Bombardilo, crocodilo, spioniro, glorubino, chimpanzini, bananini, tralaliro, tralala, fruttodilo, borgodáka. A videóban, ugye tudsz, hogy most énekelsz, és a videóban annyira vékony lesz a hangod, hogy csak na. Ha majd visszanézem a videót, és lehet ilyen hangom lesz. Tűnőcaj. Tűnőcaj? Igen ám, tűnőcaj. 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 Megfulladok. Fulladj meg. Te előbb meg fogsz nyugi. Most úgy nevettem volna hangosan. Hülye kohogás. Ez a mai trend, kohogás. Játsszuk el, mintha írnánk a chatre, jó? Csak most viccesebben, hogy ez a mai trend, egy kohogás, ne ékezettél írni. Ez a mai trend. Jött egy bringrotkát, csak hogy fú, random, és... Hallod, itt egy bringrotkát a girafa Celestre. Most azt kell nézni, hogy elmegy a bringrotkát. Oszd meg a kék árnyod most. Hát de most már elmiatt. Nem is ezt a videót, mert tényleg volt egy... Megnézem a videót, és akkor mozzarella slackmintexet kapsz. Lopodóban megkenni szövegét. Tudom. Azért már tejfölös mákos tészta vagyok. Én vagyok izé-bizé. Gyere, Batabi, most már meg tudok menni, aztán repítelek még egyet. Nem tudok magamtól amúgy befogni. Én tudok rengeteget. Nyomjatok egy lájkot, hogy tudtok magaktól befogni. Én tudok. Ha meg lesz az 50 000 like, akkor ti gangsterek vagytok, hogy tudtok magaktól befogni. Ha X-ben bármennyit tudok egyszerre befogni. Akkor lehet meg az egy like ezen a videón. Oké, ellopom.
lopom ezt a cuccokat, amúgy nem lopok el semmit. Ki ez az? Kiderülne, hogy te egy lopott szar vagy. Megígérted, hogy nem leszel munka, és most erre mi vagy? Egy nagy szar. Nem szar vagyok. Hallod, te nagyon, vagy hogy is mondják? Várjál. Akinek van esze, azt a fejébe tárolja, nem a seggébe. Ez nem így van. Ez úgy van, hogy No, ez stíl tatatászáhúr. most akkor ezt elmondom. Nagyon árulkodom. Te nagyon pletykás vagy. Én nem pletykálok, hanem mindenről tudok. Azt nem csak kiadott egy ilyen lányt, akinek akkora volt a tokája a homloka, hogy fú, ne is... Fú. Valaki ellopta a tatatászáhúr izébzi. Ki volt az? A Friend. Nem olyan. Bardino. Ja, nem, tatatászáhúr. Bardino, crocodilo, spioniro, glorubino, tiniránu. Kéne 1 millió, hogy tudnák rebirtálni. Hát jó van. Tudok rebirtálni. Majdnem azt mondtam, hogy lányok. Srácok, ennyi is volt ez a videó. Köszönjük, Zsoltika. Goodbye, I'm hungry.